Sziasztok! Mai nap találkoztam ezzel a Burján Fanninak a weboldalával, és újította az elmúlt időkben, és szerintem egy nagyon rossz és negatív dolog történt. Nem mintha Burján Fanni egy olyan pozitív ember lenne. Aki nem ismerné őt, általában ilyen, tehát gyermekeknek szánt tartalmakat gyárt főként, és van egy ilyen weboldalja, ahol árulja az ilyen matricákat, sőt van beszélgetés, kérdések, csoportos, meg személyes videóüzenet, online kurzus, ami nekem, ahogy felléptem az oldalra, nagyon szembe tűnt, ez a bocs tesó. Tehát már először én ezt úgy vettem, hogy már előre is bocsánatot kér tőlem, és sajnos nem tudok neki megbocsátani, mert például megnézzük ezt a digitális tartalmakat, hogy tudjátok, hogy nézzük meg a tegyél fel egy kérdés, az az izgalmasabb. Tehát tegyél fel egy kérdés, itt van 4000 forintért egy darab kérdést fel tudsz tenni, de ami engem még jobban fel is idegesít, az az, hogy maximum 500 betűt tudsz, 500 karakter hosszú lett az üzenet, és ami engem felidegesített, 20 betűt tudsz írni, akkor is ide le van írva, hogy egy chat, egy kérdés. Egy kérdés, egy válasz. Tehát, hogyha 20 betűs mondatot tudsz leírni, és fizettél érte 4000 forintot, akkor így jártál. Nem használtad ki, érted? Tehát ez is kicsit igazságtalannak érzem. Aztán itt le van írva, hogy 1-3 napos válaszidő, aztán hirtelen 7 napos válaszidő, de aki nem olvasta el a kisbetűs részt, annak itt van 168 napon belül válaszol. Fogalmas tisztelettudóan spam jellegű üzeneteket került. Látszódik, hogy kicsit AI-jal van megírva, tehát így eleve így a fogalmazáson látszódik amúgy, de vannak benne majd más jelek is, de például ezt nézzétek meg, tehát itt van Anna, 24 éves. Ezt, hogyha ide behúzzuk, akkor itt a kép eleve róla, de ez itt egy Pexels, tehát egy weboldalról letöltött kép, és itt is van egy Pexels fotó, Pexels 1, 2, 3, 9, mindegy, itt van a JPEG, 24 éves Anna, aki ilyen, és nem is vásárolt itt, hanem csak így ki lett találva, gondolom az AI kitalálta. De ami még engem nagyon felcseszett, hogy itt van nekünk Petra, aki egy 19 éves fiú vagy lány, döntsétek el ti. Őt szerintem inkább fiúnak néz ki, de Petra a neve. Amúgy ki tudnám nézni, hogy most már bárkiből lassan, hogy ilyen transznemű meg ilyenekkel hülyéskedik itt. De ő minden esetre átlag emberként ránézve nem az jut eszedbe, hogy ő itt Petra. Amúgy ez is egy letöltött kép. Gyorsan válaszolt, és tényleg éreztem, hogy tényleg elolvastam, amit írtam. Nagyon kedves és segítőkész, máskor is írok majd neki. Itt van Zsófi, aki elméletileg, de csak elméletileg egy 16 éves nő, minimum 45-nek néz ki, vagy 50-nek, döntsétek el ti, és kicsit ilyen indiai vagy afrikai beütése van. Nem hittem volna, hogy egy üzenet ennyire fel tud vidítani. Köszönöm, Fanni, hogy meghallgattál. Tehát itt is mindenki magasztalja a Fannit, nagyon szépen megköszöni neki, de amúgy ez máshol is majd észrevehető, mint például itt a digitális tartalmakban elkönyveket, gifeket és egyéb játékos dolgokat tudsz venni, matricákat, köszöntő videók és gif csomagok. Van például az 1500 forintért, ezt még el tudom képzelni, hogy aki nagy fanja, az megveszi. Kap 4 gift, sticker matricákat, prémium minőségben, és menjünk, hogy megveszem. 50 plusz elégedett vásárló, kedves, vidám, megosztható és szívmelengető. A matrica mehet a laptopodra, naplóba vagy akár a hűtőre, emlékeztet, hogy jó, hogy vagy. A 4 darab gif pedig hozza a hangulatot, vidám, kedves és pont olyan, amit jó érzéssel tovább küldesz. Azonnali szívből jövő minőségi és vidám, tehát minőségi, ezt jegyezzétek meg. Megint itt van Anna, itt van Péter. A minőség kiváló, pontosan azt kaptam, amit vártam. Ajándékból is tökéletes választás, köszönöm, Fanni. Ja, mindenki 5 csillagot ad rá nyilván. Itt is azonnali letöltés, HD minőség, minden tökéletes. Mindenkinek ajánlom Fanni kreatív munkáit.
munkáit. Mindenkit magasztalja a Fanni, tehát hogy ez nem tudom, hogy ki írta, de hogyha még vagy a ChatGPT írta, vagy nyilván a ChatGPT írta, ez látszódik. Ha meg nem a ChatGPT írta, akkor még nagyobb gáz, mert ha a Fanni ezt ide a Fanni írta, akkor az nem tudom elképzelni, hogy így nagyon jó ez a videó, a 4 már csak jó tartalmakat tesz ki. Nagyon kedvenc videósom a 4 már. És akkor így ezt saját magam után így lekommentelem, értitek? Vagy ha tényleg valaki más írta, akkor miért a Pexelsről letöltött ilyen 150x150-es képirányban letöltött, na ezt sem értem, gyakori kérdések. Ez is, nyilván látod, ChatGPT, tehát ilyen basszus sok emojit, nem tudom, hogy ki használ, hanem a ChatGPT, de itt még van egy e-mail, oké, ez normális, de itt még valahol láttam. Nézzek, itt van például. Ez pont egy ilyen jótékonysági cucc, nem baj, de ezt is ChatGPT-vel írták, mert itt a normális kötőjelnek nem ilyen hosszú, tehát ez nem ilyen hosszú. Itt is le van írva, hogy normális kötőjel, láthatjátok, ez ilyen N-hez, ez meg M-hez. Itt látszódik, hogy ez nem ám ilyen rövid, hanem tehát ez ChatGPT használ ilyeneket, mert te így magadtól nincs olyan billentyű kombináció, amivel ezt le tudod írni. Kedvenc márkáim, Rossmann, Cinema City és bocs tesó vattacukor, itt is csak az önpromózás, tehát hogy az nagyon megy neki. Ezt már nem is mondom tovább. De ez itt még érdekes dolog. Online kurzus. Nézzük meg. Itt az online kurzus. 120 000 forintért. Tehát 90 percét fizetsz 120 000 forintot. És gyorsan kiszámoljuk, hogy ez mennyibe kerül. 1333, és a 3-as ismétlődik. Tehát kerekíteni kéne fölfele, vagy lefele, akkor 1330 forint az órabér. És azt megfizeted, menj percenként, percenként, tehát minden egyes percben, nem tudom, mi kerül 1300 forintba, egy meleg szendvics, vagy egy menü, egy Mekiben, egy kisebb menü, vagy kuponnal mondjuk. 1300 forint, de most nem tudok jobb példát hozni. Hát ja, nem tudom kikölteni ennyit, de legalább kötelezően minimum 3-an kell részt vennetek. Ez ilyen, ugye, itt már arról beszél, hogy fizetsz egy kicsi 120 000 forintot, és akkor monetizálod magad, lesz 1000 feliratkozót, és minden videóval kereshetsz maximum 1000 forintot, érted? Tehát 120 000 forintot fizetsz azért, mert nagyon tehetségesnek kell lenni ahhoz, gondolom, hogy akkora nagy youtuber legyél, hogy megéld azt a 120 000 forintot, és még jó befektetésnek tartódjon. Tehát nem tudom, hogy az meg fog-e térülni, de nem is tudsz nyilván foglalni rá, tehát ne is beszélünk róla. Októberben se sehol, tehát nem tudsz ráfoglalni. Vizuális tartalom, hagyjuk. Itt is ugye a ChatGPT-s kötőjel, és azért, hogyha mondjuk nem figyeltél volna a nagy tanításra, akkor itt adnak hozzá egy PDF útmutatót is. Nagyon jó, és népszerű, majdnem tehát elvileg eddig mindenkinek szinte bevált. Olyan a VR-ék is ezt használták, a Burian Fanni videós kurzust. Biztos. Nekik is ezért lett ilyen sok feliratkozójuk, mert a Burian Fanni videókurzus használták. Ez is tuti 1000%. Találkozok velük, megkérdezem. Ja, és itt erről ne is beszéljünk, tehát személyes videóüzenet, több mint 500 boldog ügyfél. 100%-ig személyre szabott, akkor személyre szabott 100%-ig, hogyha nem 4000-ért, hanem 8000-ért, tehát kétszer annyiért veszel videót. Mert itt csak egy előre legyártott alap videóüzenet. Azért 808K-ért már legyártja személyre szabottan. Sőt, egy 10-esért
már egy kis mókát is belerak ez a Fanni. Ez nagyon jó dolog. De itt van kreatív elemek, kellékek és jelmezek, gyors elkészítés, személyre szabott tartalom, HD minőség. Basszus. Fantasztikus videóüzenetet készített a férjem születésnapjára. Annyira meghatódott, hogy sírt. Fanni személyiség, Fanni csodálatos személyiség. És az meg Mária 34 évesen kidobott minimum 4000 forintot arra, hogy a férj ezt kapja. Nem egy táblat csokit, vagy tortát, hanem nem azt mondod meg, oda mész személyesen, és megmondod neki, hogy boldog szület, de hogy megveszed a Fanni, Búrján Fanni személyre legyártott videóüzenetet, köszöntőt, megveszed minimum 4000 forintért, egyszerű, mint a pislogás. Válasz komagot. Válasz ki a számodra a legmegfelelőbb videóüzenet. Hagyjuk. Ugyanaz a kép van a alaphoz, a névre szóló, és a mókával rendelkező videóhoz. Ugyanaz. Miért? Mert lassan megfájdul a torkom, annyit beszéltem. De ez szerintem nagyon gáz, hogy ChatGPT-vel megírni hamis vélemények, és ha valaki netán elhinné, hogy Petra 19 évesen egy ilyen iszlám férfi képével vett Búrján Fannitól egy izét, és 5 csillagot adott el, és nagyon tetszett neki, annak ide szólok, hogy légy, ne higgyétek el. Tehát, hogy ha az iszlám tehát Petra azt mondja, hogy jó, én Petrának nem hiszek. Főleg úgy, hogy Petra nem is létezik. Petra egy kép. Petra egy kitalált személy. És most tudom, hogy sokatokban mély sebeket okoztam ezzel a mondattal, és tudom, hogy ezt még meg fogom bánni. De szerintem ez, nem tudom. Gondoltok már bele, hogy magadnak kitalálod, ha még jobb esetben az AI találja ki, hogy mivel hirdessed magadat. De szerintem amúgy tehát hogyha megnézitek, szerintem az egész AI-jal lett megcsinálva. Üdv az online világomban. Búrján Fanni. De legalább itt a jótékonyság, ez a Rex Kutya Otthon Alapítvány. Ezt így összeadva Magyarországon mész, minden 10. ember tudja ki az a Búrján Fanni. Nem hiszem el. És akkor itt tartunk, hogy minden 10. ember, tehát 1 millió, több mint 1 millióan ismerik, és képes AI-ról legyártatott szemetet árulni online médiában. Itt tartunk. Tetszenek az ilyen tartalmak, akkor jelezzétek kommenttel, lájkkal, feliratkozással. Nagyon nagy célunk az 500 amúgy, meg akkor lehet gaming csatornát is indítunk. És remélem tetszett nektek, legyetek csibészek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!